Szeretettel köszöntelek benneteket a Tudás Társadalom, mint modernizációs alternatíva Alatvaló versus Polgár negyedik előadásán. Tulajdonképpen itt a Pál Tamás kicsit ilyen emlékkonferencia jellegű előadás sorozatban megpróbálok néhány olyan esetpéldát felhozni, ami társadalmi szinten mutatja, hogy a polgárnak a kiszolgáltatottsága a túlhatalommal rendelkező állami vagy ex-állami ilyen mamut szervezetek konfliktuskezelési napi gyakorlatában. Ezt, hogyha így végigvesszük, akkor így elég megdöbbentő látlelet alakul ki arról, hogy a magyar kultúra az így honnan, hová fejlődik ebben a tekintetben. Nekem az az érzésem, hogy az Orbánizmus az a késő kádári jogfelfogáshoz képest egy lényegesen lepusztítottabb szervezeti kultúra vagy hétköznapi konfliktuskezelési kultúra előteremtésén dolgozott óriási energiákkal, gyakorlatilag tényleg, ahogy így a Lázár János közlekedési miniszterség teljesítményéről mondta az új miniszter, hogy mint hogyha szőnyegbombázást végeztek volna, tehát ilyen felperzselt föld. Tehát, hogy általában a felügyelő bizottságok teljesen mindegy, hogy melyik állami ilyen mamut szolgáltatót nézzük, tehát a vízműveket, vagy a szemétszállítást, távhő, tömegközlekedés, posta, vasút, és akkor itt igazából vannak olyan privatizált részek, tehát ma már ugye nem állami telefonvállalat van, hanem több piaci ilyesmi, vagy ugye a bankok is ilyen hatalmasra nőtt mamut szervezetek. És nézzünk bele ezeknek a életvilágába. Gyakorlatilag így a szál, amit használok, az egy saját élményű problémalista. Körülbelül egy olyan 9 évvel ezelőtt vettem egy panellakást, hogy a gyerekeimet tudjam majd támogatni a saját lakásszerzési első lépéseiknél, és emiatt így közelebbi kapcsolatba kerültem, hogy milyen magyarként számlát fizetni, mint vízdíj, gázdíj, internet, stb. Na, ezeken fogunk most végigmenni, azzal a szervezett szociológiai tudással, hogy találkoztam-e lekezelhetetlen ügyekkel, konfliktusokkal ezeknél a szolgáltatóknál. Egy kicsit ilyen kulturális ijesztgetés, hogy ugye fölmerül a információs technológiával rendelkező kínai mai rendszerről, hogy ő elkezdi ugye a kommunista rendszerből öröklött ilyen polgárfenyegető, tehát ugye fel ne lázadjál ellenem, ne szóljál be, stb. Tehát, hogy a kommunista rendszerek egy adott időszakban akár ilyen fizikai terrortól sem riadtak vissza, tehát Rákosi ugye nagyon sok embert így bevitt a rendőrségre, megvert, akár ilyen Kulák ügybe, akár 56 ügybe utána a Kádár rendszer. Ugye vannak esetpéldák arra Sztálinnál, a Vöröskmereknél, hogy akár a népirtásig fajul. Ugye ez ugye jellemző a hitleri fasizmusra is. Tehát ő például az ifjúsági szervezetét beküldi a könyvtárakba, hogy szedjék le a nem jó német identitás könyveket, és akkor mondjuk Thomas Mannnak a könyveiből főleg, de más szerzőkéből is ilyen könyvégetést szerveznek. De most ez nagyon furcsa, hogy a 20. század végén, 21. század végén, hogy az Isten nyilába tudnak mondjuk egy európai demokráciában, mint a magyar, ilyenfajta szándékokat vagy célokat meggyökeresztetni, és a saját szervezeti kultúrájukban elfogadtatni.
Úgyhogy tulajdonképpen egy ilyen kulturális alapon is érdemes beszélni erről, akár csak a történelmi sérelmek, traumák feldolgozása kapcsán, illetve megoldáskeresési szándékkal is. Tehát, hogyha az előző felügyelőbizottság rendszer az nem volt 100%-os garancia arra, hogy a mezítlábas állampolgárt védje a túlhatalommal rendelkező bank, vagy vízvállalat, vagy közös képviselő, maffia, vagy szóval mindenféle ilyesmik ellen. Általában véve a NGO, vagy akár csak a intézményesség nélküli politikai tiltakozási akciók, ugye mondjuk a putyini rendszerben ezeket simán összefogdosná a rendőr az utcán, simán bebörtönözni őket, simán likvidálná őket akár. De most ez az, ami nagyon furcsa, hogy ugye itt a negyed század eltelt már így a 21. századból, és gyakorlatilag a magyar nép újra szembenézett azzal, hogy hát hoppá, hát itt már jártunk, hát ezt Rákosi csinálta, az 56 utáni Kádár rendszer csinálta, volt itt a fehér terror és vörös terroron kívül a második világháború előtt alatt, ott a polgárháborúban egy olyan 1 millió embert öltünk le, vagy telepítettünk ki, vagy ilyesmi. Tehát, és igazából, amikor így Orbán csak így poloskázik egyet, akkor ez így ezen a listán van rajta. Tehát így a Hajnautól kezdve, konkrétan itt a déd szüleinknek a generációitól kezdve 6 ilyet megéltünk már, úgyhogy nagyon örülök neki, hogy a poloskázást így komolyan vette párszor a magyar, és mind a Pride-on, mind pedig most a áprilisi választásokon így fölvonult erővel, és ott ahhoz képest, hogy tényleg mekkora tömeg volt a Pride-on, ahhoz képest a jelenlévő rendőri erők, vagy a jelenlévő szélsőjobboldali tüntetők, hát meg se próbálták ugye provokálni azt a tömeget. Én nagyon örülök neki, hogy ez a forradalom, ez vértelen forradalomként lezajlott, de az egy óriási kérdőjel, hogy képesek vagyunk-e így a felügyelő bizottságokban is, ezekben a hétköznapi bürokratikus szervezeti kérdésekben is fölépíteni valamit, ami polgári és nem alatvalói. Tehát ami kezeli a sérelmeket, nyitott a panaszokra, nem Isten csapásának tartja azt, hogyha valaki problémát fogalmaz meg, hanem azt mondja, hogy hopp, hát ez egy minőségbiztosítási lehetőség, hogyha megértem, hogy mi a baja ennek az ügyfélnek, akkor van lehetőség arra, hogy jobbá tegyük a szervezetet. Na, tulajdonképpen ebben az egész politikai cunamiban ugye a szalonpolitizálás, a háttéralkuk szintjén van az, hogy na kik hogyan kerülnek be mondjuk a Magyar Nemzeti Bank felügyelőbizottságába, vagy a távhő árképzést kontrolláló felügyelőbizottságba, és ezekről a közvélemény nem is szokott tudni, akkor tudunk róla, hogyha egy dezertőr kiáll. Tehát Róna Péter kiállt, és mondta, hogy én, mint felügyelőbizottsági tag, én megbuktam azzal a károgásommal, hogy a devizahitelt ne eresszék rá a magyar középosztályra. Na, ezt képest ráeresztették, a középosztályt szépen kimiskárolták, és akkor így azóta sincs lezárva ez a fekete pestis típusú banki termék. Ugyanígy ugye a távhőenergia képzés ügyben, ahol Oda Attila, amikor kiállna, akkor van lehetőségünk belelátni, hogy hoppá, mekkora jelentősége van annak, hogy ilyen társadalmi kontroll típusú szervek bármilyen módon, tehát így a szabad sajtó is része ennek, de a felügyelőbizottság az ott úgy face-to-face találkozik a rendszermódosítási javaslatokkal, és azoknak a társadalmi kritikáját képes megfogalmazni, hogyha szerencsénk van, tehát tudunk róla magyarok, hogy ott az érintettek társadalmi önszerveződéseinek, és ilyen magas szintű meritokráciának, mint a
csúcs közgazdászok, vagy az energia termeléshez értők, tehát ezek jó, hogyha a polgár fejjel ülnek ezekbe a bizottságokba, és védik a közérdeket. Na, nézzük akkor ezt a listát, főleg rezsicégek lesznek, de mondom, lesznek benne piaci történetek is. Tehát így még egy pont a történelmi részhez, hogy például a Pál Tamás féle iskola, azt gondolom, hogy ez a Heller Ágnes filozófia iskolának a hatása, hogy ők ugye a nagy francia forradalom, meg az angol polgári forradalom, tehát ebben a polgárképben a magyart azt egy ilyen leszakadó, vagy leszakadt emancipációs szellemi áramlatnak tartják, tehát hogy nálunk egy kicsit később van az a fajta polgári öntudatra ébredés, mint ami a hűde-hűde nyugaton. És akkor itt tulajdonképpen felsorolom, hogy így a Mátyás utáni 500 éves történelmünk az ugye kezdődik egy 150 éves török uralommal, aminek óriási a polgárháború hatása megint, tehát így a Bécs visszafoglalásánál mind a két oldalon harcol magyar sereg, ugyanúgy a Buda visszafoglalásánál is. Tehát igazából a modern időkben, amikor az enciklopédizmus kiépül, és az egész polgári társadalom modernizáció, ami kiköt a végén így az ipari társadalomban, ennek a első 300 évben itt folyamatosan háború van. 20 évente polgárháború tör ki. Egyszer találkoztam egy szakács könyvvel, ami egy ilyen nagyon régi magyar étellistát tartalmazó, viszonylag ilyen első nagy gasztronómiai enciklopédiának számít. A Bornemisza Annának, ez tulajdonképpen nem szakácskönyve, tulajdonképpen utasításokat ad, mint fejedelemasszony a fő séfnek, hogy nézzen ki a partin a menünek a legfőbb díszei, és ez elég rövid lista, tehát nem annyira receptekből áll, de most utána olvastam, hogy ki ez a történelmi személyiség, és akkor kiderül, hogy Bornemisza Annának a férjét, tehát az erdélyi fejedelem címet viselő politikus hadvezért elragadják a tatárok a háborúba. Ja, és hát abban a korban a török meg a Habsburg a tatárral együtt van a nyakunkon, tehát hogy a háromban ilyen összkumiter működik. A csóri lengyelek például, ők a bécsi csatába, ők voltak a kulcs, tehát ő miattuk indult be az a folyamat, hogy a 150 éves török uralomnak legyen vége, tehát ők fordították meg a bécsi ostromot, tehát űzték el ott a török sereget, amiben óriási magyar kontingens is ott volt, és utána hazamentek, és akkor ők is ezzel találkoztak, hogy ilyen 5 ellenséggel küzdenek egyszerre, tehát a törökkel, a svédekkel, akkor éppen a magyarok is nekik támadtak, akkor így az osztrák is, meg a litvánok is, tehát valami hihetetlen. A lengyeleknek eltekintetben egy hasonló ilyen történelmi koruk, ez a török kor vége is, hogy hát 5 ellen, hogy az Isten nyilában maradhattak volna talpon. És ugye nálunk ezek közül a török vagy a Habsburg az elég hosszú ideig tartózkodik itt elnyomó és ellenséges identitásként. Tehát aki úgy tartja, hogy a benszülöttek, azok egy hozzá nem barát ideológus érdekcsoport, mert Isten nyilát keresnek Magyarországon magyarok. És ugye a Habsburgok azok néha olyan célokat is megfogalmaznak az államigazgatásnak, az oktatásnak például, hogy próbálják meg elérni, hogy valami nyelvváltáson menjenek itt keresztül a magyarok, és pusztuljanak meg ott, ahol vannak. Ezügyben ugye a Mária Terézia Ratio edukációja, én azt hittem, hogy ez egy iskola alapítási hullámnak a időszaka, de nem. Tehát, hogy a Ratio edukáció az tulajdonképpen 2 hullámban is, tehát így tulajdonképpen olyan 70-80 évvel később is a udvar tanúigazgatási kontrollja.
Tehát ugye a második József korában is, meg a Haynau korában is megálmodják, hogy valahogy úgy csinálják az iskolai tananyagot, hogy akkor előbb-utóbb tűnjön el a magyar nyelv. Mind a két korszakra jellemző, hogy összesen egy ilyen 12-16 éves korszakban lendül neki ilyen agyalágyult céloknak, hogy a magyar nyelvet eltöröljék, ezért így nem is nagyon sikerül. Ugye az orosszal se sikerült eltörölni a magyar nyelvet, de megpróbálták. És ilyen típusú, ilyen abuzív élményanyagból ugye ebben az 500 éves történelmünkben hát rengeteg van. Tehát itt nem csak az oktatásban, hogy ugye a rátio edukáció hogy megpróbálja kiragadni a egyházak kontrollja alól az alapiskolát, meg a középfokú oktatást, és hát így amilyen módosítási szándékai vannak, az évszázadokon keresztül konfliktusok vannak belőle, például a numerus clausus mögött is vastagon így ennek a kornak a játszmái vannak ott. Óriási kakuk tojása a Martinovics Ignác féle titkos összeesküvés, ugyanis ha úgy újra végigolvasod, hogy ki az a karakter, meg milyen korban van, stb. Hát ugye második József 10 évig uralkodott, nem csak Magyarországon, hanem a Szent-Római Birodalom császáraként is, tulajdonképpen egy új ideológiával, vagy új ilyen világvallással állt elő, elhatározta, hogy bevezeti a szekularizmust, mint új vallást. Két nagy egyháznak neki támadt, a Magyar Katolikus Egyházat azt megsemmisítette, tehát lerombolta az épületeit, a pálasokat, elküldte gályarabságra, vagy legalább ilyen amerikai szolgálatba, stb. Tehát a pálasrend az ott pusztult meg azonnal. Tulajdonképpen jezsuitákon kívül minden szerzetes rendet Európában is sikeresen szélnek eresztett, nagyon soknak az épületeit lerombolta, stb. Majd pedig nekiállt a katolikus egyház megszüntetésének is, de hogyha még élt volna 10 évet, akkor ebből láttunk volna ebből a show műsorban valamit, de aztán így a végén így összeomlott az egész ilyen mozgalmi identitás, ráerőltetős lázálom valamilyen, és a Martinovics Ignác ennek a része. Tehát ő apát, tehát a katolikus egyháznak az egyik fő választott embere, és a szekularizmus mellett tolja a szekeret, tehát mint vallásvezető, albán egyébként, tehát nem 100% ilyen magyar paraszt egy faluból, vagy középneves, vagy főneves, vagy nem tudom mi, hanem egy külföldi, aki apát lesz egy ilyen borzasztóan durva korban, ahol a Magyar Katolikus Egyház gyakorlatilag felszámolódik, és gályarabság szintjén is semmisítik meg a korabeli értelmiséget, vagy meritokráciát, és hogy ez Martinovics Ignác, tehát hogy ne is mondjuk, hogy katolikus apát, hanem a szekularizációnak a katolikus apátja, tehát mintha egy ilyen titkos rendőr lenne, aki belülről szétrahasztja az egészet, és a két nagy katolikus egyház közül, a római katolikus egyház és a magyar katolikus egyház, na ezek közül az egyik, az tényleg megsemmisült. Tehát nem létezik, és például a Wikipédiában úgy csinál a talpon maradott, hogy az a másik szervezet, hát az tulajdonképpen sosem létezett, vagy annyira nem fontos, hogy a enciklopédizmus egy szót is szóljon róla. Na, úgyhogy hát beszéltem már a 4-es pontról, hogy itt azért az, hogy a Szent Római Birodalommal mi egy darabig így olyan, mint a lengyel-magyar personál unió, hogy ugyanaz az ember, a király itt is, ott is. Na és hogy mivel a Szent-Római Birodalomban a németekre nagyon számított így a Habsburg identitás, így volt egy ilyen elképzelése a bécsi udvarnak, hogy a német lesz az igazi lingua franca, csak még nem jól haladnak ezzel. Na és ugyanúgy ez a rossz hírt hoz karóba húzatik, tehát egy óriási társadalmi konfliktusok járnak, a 1780-1790-es, vagy 1770-1790-es
a fok gazdálkodásnak a megszüntetésével gyakorlatilag a hagyományos paraszti életmód, ami alapvetően a legeltetésre alapozott állattartásnak a jövedelmeiből tartotta fel a magyar családokat, és az egy ilyen kiegészítő része, hogy például ez az egész foggazdálkodás, hogy a varságba fölfogják a tonnányi halat, és ezt szétosztják, és van kenyérgabonának kiosztott vagy szántó, vagy konkrétan ilyen öntözéses parcella, tehát ami innentől kezdve nincs. Ebben a korban a Magyar Királyságon élő népesség, meg a terület, hogyha ezt elosztod, akkor körülbelül 30 hektár per fő az, amit a hagyományos gazdaságunk használt, és akkor megjelenik itt 1790 után megjelennek az amerikai kapásnövények, ugye előtérbe kerül a gabonabányászat típusú ilyen majorsági árutermelése a gabonának, és akkor elkezdődik a magyar bekerítések típusú valami, tehát a hagyományos közösségi földhasználat szorul vissza, és körülbelül 5-6 generáción belül tulajdonképpen el is tűnik. Nagyjából a 1896 az a időszak, amikor az utolsó számadó juhászt ilyen elkezdik vegzálni a rendőrök, hogy atya úristen, ez rovásírással könyveli, hogy akkor milyen juhok legelnek a keze alatt. Tehát itt tulajdonképpen a 20. századi földosztás ennek az a része, amikor megpróbál végül is a 48-as modellt, hogy akkor kapjál földet, tehát ne úgy használd ezt a 30 hektár per főt, hogy ez közösségi földtulajdon, és még a szántó is így sorsolásra kerül a családok kontrollja alá 5-6 évre, hanem legyen magántulajdonú föld, tehát ez ügyben akkor tudjuk, hogy ezt 1849-ben eldöntjük, 1949-ben adjuk oda a földet, de csak 3 évre, majd pedig 89-ben kapják meg az emberek végül is a földet, és az is egy katasztrofális helyzet, tehát hogy amit a privatizációval csináltunk, mint földtulajdon, illetve az EU birtokméreti irányelveit totálisan fölrúgva, megcsákjázva, stb. Tehát amit itt a földtulajdonlással csináltunk, az gyakorlatilag így a II. József, Mária Terézia terrorista ideológus érdekcsoport menetelésétől kezdve, ez csak újabb és újabb borzasztó társadalmi konfliktusokat, borzasztó cunamiszerű átrendeződés, a vidéknek a pusztulása az, amit tulajdonképpen ilyen hullámszerűen, ilyen sikeresebb és pusztulásos időszakok követik egymást. És ebben az erőszakos TSZ-esítés ugyanúgy egy óriási társadalmi trauma. Na most ehhez képest ez hogyan vezessük vissza a kárdi bíráskodás-szerű, vagy az ilyen, tehát tényleg az orosz vagy a német, hogy tapos így a bakancsa mellünkön típusú elnyomás. Ez az, ami érzelmileg így kineveli a Fidesznek a saját ellenzékét, tehát hogyha ezt mi nem szeretjük eltűrni, akkor egy darabig így nézzük, meg nem tűnik annyira vehemensnek, de amikor kiderül, hogy ez egyértelműen polgárellenes, egyértelműen szabadságellenes, egyértelműen pluralizmus ellenes, egyértelműen vállalkozás ellenes, tehát ha felépítettél egy éttermet, akkor lehet, hogy ezt ugyanez a orosz, német vagy török mintára így kárdi bíráskodásszerűen működő, csak most éppen ilyen magyar mentébe jön, hogy hú, én vagyok a zsinóros magyar, és akkor elveszem az éttermed. Well, és hát ezt úgy nem szeretjük, meg van ebben valami fajta kulturális rutinunk, hogy ezt azért így nem szokott jól járni, aki így a torkunkat szorongatja ez ügyben. Na, tulajdonképpen így 9 szeletét fogom ennek átnézni, tehát a bankolás, az internetszolgáltatókkal való
kapcsolatom, a közös költség sztori, a távhővíz, szemétdíj, díjbeszedő RT, gáz, villany, közjegyző és végrehajtó, Covid, ami szintén behoz a képbe ilyen óriási állami intézmény, vagy kutatóintézet, vagy akár igazságszolgáltatás, ilyen típusú dolgot, és az egyház az kap egy nagyon 21. századi krízist, amivel soha nem találkozott még, de az valamelyest következik akár így a Mária Terézia korabeli ilyen tektonikus mozgásokat okozó, tehát így érdemes ezeket a korokat egymás mellé tenni olyan szempontból, hogy na, akkor hogy jött ki belőle az egyház, vagy egyáltalán a vallásosság, stb. Na, a bankolás ügybe, így amikor megvásároltam ezt a panel lakást, akkor a MKB-nál sikerült hitelt kapnom, és akkor azt megvette a pénztáros Lőrinc, akkor utána a következőnél a takarékszövetkezettől kaptunk hitelt, na azt is megvette a pénztáros Lőrinc. Tehát most mikor felhívom őket telefonon, akkor így felsorolják az összes 8 darab bankot, hogy jaj, kedves ügyfél, most akkor felhívta a takarékszövetkezet, az MKB, a Polgári Bank, a Dunatak, valami 8 bank, de valójában így teljesen mindegy, hogy 3 éve vagy 8 éve kebeleztek be egy bankot, a mai napig nem sikerült egységesíteni az ügyfélszolgálatot, tehát hogy te még mindig a tagszövös szoftverbe vagy, te még muszáj, hogy egy tagszöv szoftverekhez értő, vagy procedúrákhoz értő ilyen spéci emberkével találkozol, akár fiókba, akár telefonon. Tehát gyakorlatilag ez a fajta közgazdasági hogy ja, hát akkor fele annyi fiók is elég, de akkor kitér az a palária, hogyha véletlenül egy volt MKB-s fiókba mész be, és tagszövös kérdésed van, akkor megszívtad. Olyannal is találkoztam, hogy mondjuk már maga a legegyszerűbb rituálék, hogy bemész a bankba mondjuk nyitáskor azonnal, húzol egy sorszámot, és mondják, hogy de az időpont foglalások miatt 3 vagy 4 óra lesz, mire sorra kerülsz. Tehát ez is egy ilyen érdekes, ilyen kis kriminálkapitalista rituálé, hogy így se telefonon, se személyesen, tehát ez valami hihetetlen, és az is nagyon érdekes, hogy egyébként a fogyasztói felügyelet ezt hagyja. Tehát ez halál normális, hogy így az így tényleg egy 8-10 évekig ez nem épül ki, és senki nem bünteti meg őket, vagy hát szóval ez fergeteges. De az egyik lakáshitelnek a végtörlesztésénél, mikor így kiadják nekem, hogy na, akkor ennyi az összeg, és akkor a vevő elutalta aznap azt a pénzt, és akkor nem szedik be, hanem utána még ilyen, jaj, még egy havi teljes izét benyelnek, és még többet, és az éves biztosítást gyorsan abba 20 percben kifizetik, hogy na, akkor ez az egyik nap a banki zárás ekkor, másnap a banki nyitás akkor. Tehát valami, tényleg ez egy rabló. Csak hát éppen ez egy bankfiók, de hogy ez így ugyanaz, és te meg így fizet 100 000-eket, milliókat lopnak tőled, és hát ma már így megszoktuk ezt így magyarként. Ugyanúgy egy pénztáros Lőrinc féle internet szolgáltató nál voltunk, és hát mondja az albérlő, hogy hát nincsenek tévécsatornák, meg internet sincs, és akkor így hónapokon keresztül így próbáltam így reakcióra késztetni a céget. Angliában, hogyha mondjuk egy ilyen helyzetben, hogy hónapokon keresztül nem szolgáltatnak internetet, nem szolgáltatnak tévécsatornákat. Tehát az egyetlen szolgáltatásuk az, hogy beszedik a pénzt, akkor azért egy sima ügyintéző így átlátná a helyzetet, hogy na, refund, hogy adjuk vissza ezt a pénzt, mert nincs jogi alapja annak, hogy vettél egy almát, 5 forint. Tehát, hogy ha éppen nem adják a szolgáltatást, akkor milyen Isten nyila lenne a jogi alapja annak, hogy beszedik a pénzt. Magyarországon meg így szemeserebben, még hogyha konkrétan így szembesítem vele, hogy ez mi, hát
semmi, hát beszedtük a pénzt, földet rá. Vagy a legdurvább horror sztori, hogy ebbe a mostani lakásunkba jó sok önkormányzati bérlakás van a társasházban, és mivel szavazati többségük van, ezért a közös költség, vagy a közös képviselő ilyen halálbiztos benne, hogy csak is ő fogja a világ életébe a önkormányzati lakásokat képviselő, ilyen kerületi ingatlan kezelő vállalat mindig őt fogja megválasztani, mert hogy ott dolgozik. És akkor nem is annyira korrupció, hogy onnan kaptak egy ilyen ingyen lakást, gondolom, mint szociális rászoruló, vagy nem tudom mi, de már az előző közös költség cégnél is feltűnt, hogy nincs nyitvatartása, nem válaszol e-mailre, nem veszi fel a telefon, tehát nincs semmilyen belépési kapu, ahol gyakorlatilag így be lehet kopogni, hogyha mondjuk hello, szeretném megkapni tudom én, hogy van-e tartozásunk, hogyha mondjuk eladom az ingatlant, és akkor ilyen alapdolgok nincsenek. Ez a mostani közös képviselőnkkel volt egy ilyen afférünk, hogy ő perrel fenyegetett bennünket, hogy a fürdőszobát vigyük át egyik helyiségből a másikba, mert az ott szerintem műszakilag nem jól van. És amikor eleget tettünk a kérésének, és akkor nekiálltunk ennek a felújításnak, akkor az ő része, hogy a szennyvízcső érkezzen fel a harmadikra, az 10 hónap késéssel érkezik föl, tehát hogy ott simán ő így okozott ilyen 2-3 milliós kárt az egész, amennyire hanyagul kezelte ezt az egész procedúrát. Ennek az embernek blogja van a felügyelőbizottság rendszer ellen, tehát szerinte az valami, nem tudom, sátánfattyú hülyeség, és hogy úristen, ezt minek találták ki, ez valami hihetetlen. És hát mondanom sem kell, hogy nincs meghirdetve közgyűlés, tehát gyakorlatilag az, hogy bennünket, magyarokat úgy lehet tiporni a jogainkat, akárcsak a tájékoztatás szintjén is, hogy az valami hihetetlen. Ami érdekes, hogy az ilyen csetekben, amikor így beszélek vele, akkor simán megenged magának életveszélyes fenyegetéseket a volt tulajra, én rám, a lányomra, stb. És ez valami hihetetlen, hogy felveti azt a kérdést, hogy ő nem egy magabiztos maffia nevében, ami egyrészt ez a fajta intézményesség, hogy kerületi ingatlan szolgáltató vállalat, hogy fölött miféle minőségbiztosítás vagy társadalmi kontroll van, hogyha az ilyen viselkedést megenged magának, meg így bízik benne, hogy a rendőrség őt nem fogja, mondjuk, hát Angliában például, hogyha verbális erőszakot megengedsz valakivel szembe, akkor azt egyenrangúnak veszik azzal, hogy esetleg meg is ütöttél valakit, tehát az ugyanaz, mint hogyha a két dolognak ugyanaz a tényállás. És akkor mondja ennek a közös képviselőnek az osztálytársa, hogy ja, ilyenek miatt őt már kitiltották, vagy 3 kerületből. Tehát, hogy ez valami hihetetlen, hogy Magyarországon ez így hol tart, így az ilyen nagy mamut, akár ex-szocialista szervezeti kultúráknak a napi panaszkezelési rutinjai. Ilyen távhő és szemétdíj, tehát így a Holoda Attilát említettem már, aki felügyelőbizottsági tagként így próbálta így az emberek érdekeit védeni, és most így a rezsicsökkentés ügyben tőle szoktuk megtudni a részleteket, hogy hol hazudik a tévé az ügyben, hogy így valóban ezek a rendszerek, ezek így a legjobb módjai a közérdek érvényesülésének. Általában véve ez az ilyen árszabályozás, hogy például így lefolytja, hogy akkor mondjuk azt mondja, hogy elrendeli, hogy a vízszolgáltatók azok csak ilyen nagyon alacsony számlát küldhetnek ki a szegényedett, megnyomorodott, megjobbágyosodott magyar lakosságnak, de hát ezzel egyben ezt is eldönti, hogy akkor nem fog beszedni pénzt rendszerfelújításra, és hogyha Tiszavasvályban egyszer csak barna lé kezd folyni a csapból,
Ja, hát akkor nincs pénz arra, hogy újat oda tegyünk, tehát akár évekig vagy évtizedekig nem történik semmi. Tulajdonképpen a műszaki fölélése, vagy ilyen megsemmisítése, vagy ilyen, tehát az, hogy nincs rendszerkarbantartás, gyakorlatilag ilyen műszaki erodálása a rendszer, amit egy felügyelő bizottság úgy kihisztizne, hogy ezt hagyjuk már abba 2 évtized után, mert hát előbb-utóbb így becsorog, hogy egyre több helyen nem lesz víz, vagy nem lesz áram, vagy nem lesz központi fűtés. A gázszámla meg a villanyvállalat cégeknél akárcsak maga az adminisztráció, aki a számlát kipostázza egy adott ilyen adat alapján, például, hogy az app lehetővé teszi, hogy bediktált a fogyasztási adatodat, és akkor történt egyszer egy ilyen, hogy leszerelték a gázóránkat, majd aznap mondják, hogy jaj, bocsánat, nem is tartozás volt, mert akkor ezek szerint semmiféle tartozásunk nincs, amennyi pénzeket eddig befizettünk, az tökéletesen lefedi az eddigi fogyasztásunkat, és 6 hónapig nem bírták visszaszerelni a gázórát. Tehát 1. Tévedésből szerelték le. 2. Akkor nem, úristen, fölcsesszük az ügyfelünket, és akkor rohanunk vissza. Nem, tehát az albérlő elköltözött miatta, mert becsúsztott a télbe, úgyhogy nincs gáz a lakásban, az nincs fűtés. És hát amikor így próbálom föltárni, hogy de akkor honnan szedték, hogy nekünk tartozásunk van, vagy valami, akkor a pofámba röhögnek, hogy jó, hát lehet, hogy én csináltam ilyen havi óraleolvasást, de azt látja a gépben, hogy ezeket az adatokat itt az óriási konfliktus hatására, vagy a jó ég tudja, hogy miért, most már akkor kitörölték. Tehát, hogyha rájuk küldeném a rendőrséget, vagy a bírót, vagy nem tudom mi, hogy nézzék át a köztem és a köztük lévő konfliktust, ők így halálbiztosak abba, hogy hát hogy az Istenbe ne tüntethetnék el a bizonyítékokat, mint ahogy most a minisztériumban folyik ez az adatbedarálás, terrorista, ideológus érdekcsoport kampány. Ugye a villanyszámlánál, hát ugye csináltak egy ilyen Facebook csoportot, hogy rezsikárosultak esetpéldái, és tüntetés van ez ügyben most már hónapok óta. Ezért, mert nagy tömegű, hogy ilyen 100 000 tévedések, vagy ilyen 800 000 forintos számla, meg ilyen dolgok így kijönnek a kezükből. Tehát így jól látszik, hogy a saját minőségbiztosítási rendszereik ez nem kezeli, tehát hogy ha eddig ez ilyen megrohadt rendszerként működött, akkor ez csak növekszik így hónapról hónapra. Gyakorlatilag a rendszerváltásképpen így érdemes lenne így helyre rakni ezt az egészet, hogy de visszacsináljuk a felügyelőbizottságok, meg az ügyfélelégedettségmérés, meg az ilyen típusú dolgokat, mert egyszerűen ez középkori, feudális, neofeudális hülyeség, és nem pedig akár csak a modern korba való Bismarcki, ugye itt nem államigazgatásról van szó, de mivel ez monopól helyzetben van, tehát a telekásodban ott nem akármelyik számlakezelő cég adja oda a gázszámládat, vagy a villanyszámládat, és hát ennek egy része privatizált cég, tehát az, aki konkrétan leszerelte a gázórámat, az már mészáros tulajdonú rablók. És hát történt itt ugye a devizahitelek kezelése kapcsán ez a közjegyzők és a végrehajtók, tehát a jogászkasztról is lehet tudni, hogy ugye a rendőri, az ügyész és a bírókaszthoz hasonlóan ők itt simán nem a mezítlábas állampolgárnak a jogbiztonságát védik, hanem hát ugye a devizahitelnél így az egész intézményi rendszer egy óriási történelmi sebet kapott, hogy hát Atya Úristen, a Magyar Nemzeti Banknak a felügyelő bizottsága ezek szerint nem tud megvédeni bennünket ekkora Fekete Pestissel szembe, és a közjegyzői rendszer se védett semennyire. Tehát, hogy így nem csak a közgazdász szakmai diskurzus, hanem tényleg itt ilyen a igazságszolgáltatás különböző szektorai, így kilóra mindegyiknél ilyen hihetetlen, hogy mekkora, nem is tudom, milyen kőkorszak
bírt kitörni. Ugye a Covid-nál az orvos szakma, és az orvos szakmának van egy olyan, én állategészségőr vagyok, és emiatt itt tanítják nekünk, hogy a nagy járványoknál, tehát a ragadószáj és körömfájás, vagy baromfipestis, vagy ilyesmi, ahogyan az ország megszervezi a védelmét az ilyen biológiai hullámokkal szemben, ott gyakorlatilag az intézményrendszer ilyen katonai logikába vált át, és ugye ahogyan mondjuk, és itt megint arról van szó, hogy a kontrollintézmények azok tulajdonképpen a Covid alatt így kiiktatódtak. Tehát, hogy egy média hisztéria elég volt ahhoz, hogy az államok elhiggyék, hogy most akkor mi felejtsük is, nem tudjuk, hogy mi jön, nem tudjuk, hogy milyen protokollokat kell itt működtetni, majd a WHO azt tanácsolja, és akkor csináljuk azt, nézzük az olaszországi kuporsókat, elrendeljük a kontinens méretű, maradj otthon, zárd be magad, karantén, stb. És akkor így egészen hónapok múlva, ugye a legfőbb ügyész Németországban, annak a boncorvosa azt mondta, hogy de hát nekem olyan alkotmányos védelmem van, hogy ha az Atya Úristen parancsolja, hogy fel ne boncoljak egyetlen egy covidos esetet se, én akkor is megtehetem, csak azért meg kíváncsi vagyok, mert azt mondja a szakmám, azért vagyok törvényszéki boncorvos, hogy az ilyen esetekben kötelességem, akár a testi épségem veszélyeztetése árán is kötelességem utána nézni, és akkor fölboncolt a szakmai rutinjainak megfelelően covidos eseteket, és akkor publikálta, hogy hát besűrűsödik a vére, tehát a sima náthagyógyszerek teljesen működnek a Covid ellen. És akkor India, amikor ez kitört ez a fajta szakmai botrány, hogy ennek a részleteit ugye a nyilvánosságra hozták, India hazaküldte aznap az összes covidos esetet a normál náthagyógyszerekkel, és be is perelte a WHO-t a óriási méretű gazdasági károkozás ügybe, stb. És hát itt ugye, itt kilóra, ezt Amerikában mérték is, hogy az elmúlt 30 évben nem, hogy a WHO, meg az ügyészek, meg ez a bonc orvos, törvényszéki, tehát rengeteg ilyen intézményről derül ki, hogy okkal csökken a ázsiójuk, mert hát valamilyen ilyen, amikor hegy kellett volna állniuk, akkor pont nem. Tehát, hogy ez is, hogy az országok közül csak a németországi törvényszéki boncorvosnak voltak tökei, hogy ő mert így szembe szállni a saját államával, az Európai Unió mindenféle akárkieivel. Tehát ez valami hihetetlen, hogy itt ezek nem csak olyan járványok, tehát például maga a koronavírushoz hasonlóan maga a devizahitel is ilyen járvány. Tehát, hogy megfektetik a dél-amerikai országok bankrendszeréből 8-at, majd átjönnek Európába, és akkor itt is így, akkor a horvátok meg az osztrákok viszonylag korán kiugrottak, de mi meg ugye szokásunkhoz híven a leggusztustalanabb devizahitelkezelési sztorit csináltuk, ugyanúgy a Covid-nál, tehát hogy akkorát bukott rajta a magyar költségvetés, államadósság, minden, nem beszélve az ember áldozatokról. És utána, hát mondván, hogy jó, mi vagyunk a legnacionalistább magyar párt, akkor bocsássunk meg minden ilyesmit, és egyszerűen hagyjuk azt, hogy agyalágyultak hoznak döntéseket orvosi kérdésekbe, idehoznak lélegeztető gépeket, amiket nem lehet bekapcsolni, mert kínai jelekkel kommunikál, tehát ez hihetetlen, hogy itt mi minden történt. És itt megint arról van szó, hogy hát ilyen-olyan méretű szervezetek ezek, mondjuk egy országnak, mondjuk ez a Boncnok testülete, ami a törvényszéki orvos szakértő, ez ugyan van minden megyébe,
de nem egy ilyen húra nagy embercsoport, tehát lehet, most nem tudom pontosan, de mondjuk állategészségügyi vonalon átlátom, hogy ez 60 embernél nem több, tehát hogy icipici emberek, ahol például konkrétan a intézményi felelősség az elképzelhető, hogy egyszemélyű. Tehát, hogy ez a csávó ment neki a WHO ajánlásoknak, meg a német izének, azért, mert tudta, hogy ha bejönne egy német rendőr, hogy mer boncolni, akkor az orra alá nyomhatná a német alkotmányt, meg a saját szakmájának törvényi rendelkezéseit. Az is egy nagyon érdekes dolog, hogy ahogyan az NGO-k lemészárolásával eltölt így 98 óta az Orbánizmus így 30 évet, azzal párhuzamosan, meg azzal leteti a nyilvánosságot, hogy egyébként a keresztényeket, a keresztény közösségiseket, azokat meg extrába támogatja, meg az erdélyi közösségeket, meg a szerb közösségeket, meg a azerbajdzsáni, meg a szír, meg a csád, meg és hogy ebben nagyon érdekes, hogy összeakadtam most belülről egy pap mondta, hogy van ilyen mérés, hogy a egyházi általános iskolák, egyházi gimnáziumokban ilyen extra kereszténység képzést kapott fiataloknak az 1%-ából lesz templomba járó. És akkor így az egészet így a sima közpénz, az így simán így lehet, hogy ilyen mindenféle 30-40%-os túlfinanszírozásokkal ugye az egyház működtetésében működteti, öregek otthonánál hasonló, vagy még inkább automatikus, hogy az egyházak megkapták ilyen intézményeket. És hát így semmiféle kereszténység, semmiféle extra törődés, semmiféle extra jézusi szeretet, semmi extra olyasmi, amit gondolna a laikus, hogy hanem... És hát gyakorlatilag a társadalmilag egyébként hangos, tehát mondjuk a normál polgári single issue mozgalmak, vagy akár csak a nem intézményesült NGO-k, mint például a blogok, így kapnak a nyakukba egy olyan törvénytervezetet, amit a Halász János terjesztett be, és akkor arra lett reakció a Pride, hogy ott megpróbálták ettől a szférától azzal a koholt váddal, hogy külföldi pénzt fogadtak el, ezzel megpróbálták a hazai 1%-os finanszírozási kampányaiknak a pénzét ellopni, elrabolni, vagy bedarálni, vagy megcsákjázni, vagy nem tudom mi. Tehát ez gyakorlatilag a Hitler vagy második József szintje, ami érdekes, hogy közvetlenül a választások előtti 2 hétben másodjára is beterjesztették, tehát erről lehet gondolni, hogy ha megnyerték volna a választást, akkor lehet, hogy a legelső napon azonnal meg is szavazták volna. Tehát amit láttunk a második József korában, vagy Hitler korában, vagy Putyinnál látunk napi gyakorlatként, az valószínűleg a Orbánizmus ilyen diadallal csinálta volna, hogyha ehhez társadalmi támogatást kap. Szerencsére a magyar társadalom nem hagyta. Gyakorlatilag a saját mozgalmunknak a kicsit ilyen kritikája képpen egy olyan kérdéssel csináltam egy kutatást, aminek az volt a kérdése, hogy az igazlátó napok, amik ugye kérdéslistákkal, problémalistákkal így megkínálnak rengeteg iskolát, tehát azt hiszem 140 iskolában volt igazlátó nap nagyjából. Később, egy olyan 6-8 évvel később, talán a Comenius program, bár ebben nem vagyok biztos, de hogy TQM ügyfél elégedettség mérésekben hasonló módon az iskolák csinálnak ilyet, hogy probléma gyűjtőlapokon kikérik mondjuk a diákok vagy a szülők véleményét arról, hogy van-e kérdésük, javaslatuk, problémájuk, stb. És hogy arról is azt gondolom, hogy utána én nem látom mondjuk a gyerekeimnek az iskoláján, hogy megismerkedik az iskolarendszer a
japánoknak ezzel az ügyfélelégedettségmérésre alapuló TQM módszerével, és akkor a magyar iskolák így egyszer csak megújulnak mentén, mert onnantól kezdve rendszeres időközönként csinálnak ilyen ügyféleelégedettség felmérést. Nem.